Novák Anikó vagyok, budapesti lakosként érkeztem az ELTE-nek a szombathelyi központjából, a Szavária Egyetemi központjából, itt pedig a zenei tanszékről, amelynek a hivatalos mostani neve zenepedagógiai tanszék. A mai előadás a kreatív zene szerepéről fog szólni a pszichológiai felnőtté válás folyamatában, illetve a felemelkedés folyamatában, amit Kodálytól nagyon sokszor és sokféle módon hallhatunk. Tulajdonképpen a Kodály rendszer, a Kodály koncepció egy széles körű értelmezése kerül kibontásra, de természetesen csak a megadott kereteken belül, hiszen ez valójában egy kimeríthetetlen téma.